Lányok, asszonyok, eljött a pillanat, bevezetjük Zsanettet és ezáltal benneteket is a Vibro-tréning, vagy mi a pontos megnevezése, jó ez? Igen, a Vibro-tréning. Vibro-tréning rejtelmeibe, Orsi segítségével. Mivel kezdjük? Hát igazából a Vibro-tréning arról szól, hogy ugye felfokozzuk a rezgések által az izomnak az aktivitását. Ennek következtében ugye sokkal rövidebb idő alatt egy hatékonyabb izommunkát tudunk elérni, főleg így, hogy mivel vannak vibráló kézi súlyzóink is, úgymond egy egyedülálló Fit Vibe Full Motion konceptet tudunk létrehozni. Na mutassunk mondjuk egy olyan gyakorlatot, ami a fenékre és a combra hat. Fenékre és a combra. Hát azért először is hadd adjam oda a kézisúlyzót is, biztos, ami biztos. Ez is vibrál? Ez is vibrál, igen. Hogyha megszorítjuk a kezelőfelületet, akkor rögtön rezgésbe jön. Bemelegítéssel szoktunk kezdeni, ahhoz viszont elveszem a kézisúlyzót, nyugodtan kapaszkodj meg a gépbe, és az első feladatunk akkor az lenne, hogy hátra szépen leengeded a testednek a súlypontját, még egy picikét bátran, és akkor ezen pozíciót kell majd, hogy megtartsd, jó? És akkor, hogyha rezeg alattad a gép, az egy rezeg a léc, érzést fog generálni igazából. Érzem is a combom izmát már most. Nagyon jó. Ilyenkor a hátra, a gerincre nem kell figyelni? Vagy? Hát egy egyenes tartás, de hát tökéletes a pozíció, ezért nincs is hozzá. Mindig ez csak jó. Milyen érzés? Érdekes, érzem, hogy combizmaim itt. Jó, nagyon jó. Tökéletes helyen érzed, szuper. Figyelj a légzésedre. Az nagyon szép, és aztán hosszú távon ebbe egy kicsi mozgást is bele tudunk vinni. Nagyon jó. Így szépen le és föl. Azaz. Milyen érzés? Kemény lesz. Jó. Ez pedig csak a bemelegítés, a mézes mocog az elején. Így veled vagyok, nézd Zsanett, veled vagyok. Nem tudom, milyen izomban dolgozom, de dolgozom. Csak a feladatot, hogy folyamatosan feszíted föl a szallagot, közben indítom hozzá a rezgést, és minek következtében, de folyamatosan ellenállsz a szallagnak, ami továbbítja a rezgéseket, ezáltal ugye a combot hátulsó része, illetve nagyon aktívan a farizmot fog dolgozni. Lehet-e érezni? Érzem. Nagyon jól csinálod, tökéletes, feszes a szallag, csak akkor megy át jól a rezgés, ugye, hogyha a szallag feszes, és ezt nyugodtan mi is tudjuk tesztelni azért menet közben. Hogyha csal a kedves vendég, akkor úgyis rászólunk, hogy jobban tessék ráfeszíteni, de tökéletes a végrehajtás. Kérlek, szorítsd meg a labdát, farizmodat emeld fel az égbe, úgy, és a sarkaddal még egy picikét lép közelebb a tested irányába. Szuper! Folyamatosan nyomni kell a labdát, illetve feszíteni a farizmot, ehhez ugye jön a rezgés, amely által felfokozzuk az izomnak az aktivitását. Ugye természetes körülmények között sajnos egy 40%-a dolgozik csak az izmodnak, de hát itt a rezgés rásegít, és véget már is egy 90%-os az izomaktivitás. Ugye nem bírom elvenni a labdát. Jaj, nagyon szépen szorítod, fenekedben egy kellemes feszülő érzés. Szuper, vádikban is nagyon jó. Gondolj arra, amikor majd a férfiak utánad fütyülnek a feszes partnerben. Bizony, bizony. Lép vissza kérlek a gépre, és akkor most ezt a full motion konceptet még egy kicsikét próbáljuk fokozni. Kezeket föl, jobb kéz föl az égbe, lehúzod a jobb kezedet, kiemeled a lábadat. Nagyon jó, kapaszkodj nyugodtan bátran a bal kezeddel, és ugye alattad is rezeg a gép, kezedben is rezeg a súlyzó, ezzel tudjuk fokozni még az izmok aktivitását. Nagyon jó, és ugye megint csak ugye sokkal több izmot tudunk ezáltal bevonni a gyakorlatba, és mivel ugye több izomcsoportot is megmozgatunk, még a rezgés intenzitását is tudom neked közben állítgatni. Pont ezért nagyon jó tényleg, mert egy edzésen belül ugye erősíteni, fogyasztani is tudunk egyaránt. Dolgozz csak, Zsanett, dolgozz, ugye ez a nagyon széles frekvencia tartomány, ezt mind-mind engedélyezi. Köszönjük szépen, Zsanett, hogy érezted magad a mai edzésen? Remekül, szuper volt, kemény lesz. Nem adod fel? Nem. Soha? Soha.